Műsorunk utolsó részéhez érkeztünk, ismételten egy stúdióbeszélgetés következik, és már is köszönhetek két prominens szemét a Szombathelyi Sportiskola úszószakosztályából. Budavári Istvánt és Pap Kristófot szeretettel köszöntelek benneteket, és köszönöm, hogy elfogadtátok a meghívásunkat. Köszönjük a meghívást, és mi is szeretettel köszöntjük a nézőket. Az elmúlt hetek, hónapok során sikerre halmozott a szakosztály, viszont először is az eredményességről, hanem inkább a felkészülésről, illetve a gyermekállományból, illetőleg, hogy hogyan dolgoztatok az elmúlt hetekben, hónapokban, hiszen meglehetősen régen voltatok itt a stúdiónkban legutóbb. Hát ugye nálam a nagy csoport van, ők ugye a igazolt élversenyzők, jelenleg 20 fős a csoport, tehát ők napi 2-szer edzenek, kedden, csütörtökön van szárazföldi, reggel 1 óra, utána 2 óra úszás, amúgy reggel csak 2 óra úszás van, és délután is van 2 óra úszás minden nap. Hogyan választjátok ki ezeket a gyerekeket, hogy kikből lehetnek igazolt, magasan kvalifikált, később akár országos vagy nemzetközi hírű eredményű versenyző, mert ugye mondtad is, hogy ez olyan kiválasztásszerűen dolgoztok, tehát akkor van egy nagyon bőséges gyermekanyag, akikkel gondolom így ráhangolódásként megnézitek, hogy kiben hol lehet az a bizonyos plafon, és ezt követően emelitek magasabb szintre, akár az edzettségi, akár a versenyeztetési szintjüket. Ugye a szakosztályban feladásos rendszer van, tehát az első másodikosokkal kezdődik a képzés, és 5 edző foglalkozik velük, mire hozzám kerülnek a gyerekek. Tehát a feltörekvő nemzedék, aki addig kibírja 12 éves koráig, akkor ők kerülnek át hozzám a nagy csoportba, és azok edzenek ilyen mennyiséget. Lényegében akkor ez a lépcsőzetes fejlődés, mondhatjuk, hogy akkor a te személyedben, Kristóf, ugyanúgy megvan, te gondolom, te is végigjártad ezt a bizonyos szamárlétrát, és már igazolt versenyzőként szeded a habokat. Neked hogy jött ez, hogy az úszással kacérkodjál, és hogy kikössél végül a fedett úszodában? Hát ugye eredetileg nem az én ötletem volt, hogy elmenjek úszni, anyukámnak köszönhető, és visszanézve nem bántam meg. Tehát örülök, hogy ezt a sportot választottam, teljesen hálás vagyok anyukámnak. Mióta foglalkozol így az úszással, és mikor kezdted azt érezni, hogy ez nem csak egy úgymond hobbi, vagy egy kötelező sport, amit a szülők akár erőszakkal vagy kérésnek megfelelően rátok szoktak ugye parancsolni, hogy most el kéne menni edzeni. Mikor vetted azt észre, hogy benned azért több is van, tehát hogy van kitartás is hozzá, és hogy te akár igazolt versenyzőként is képes leszel megállni a helyed? Én az úszást körülbelül egy ilyen 10-11 éve kezdhettem, még hobbi szinten természetesen, aztán később úgy gondoltam, hogy ebből még lehet is valami akár, úgyhogy egy ilyen rá 2 évre elkezdtem komolyabban venni az úszásokat, gyakrabban jártam le edzésre, és élveztem az edzéseket is. Úgyhogy talán ilyen 10 évesen jött el az a pont, hogy most versenyúszó szeretnék lenni. És ugye még mindig szemtelenül fiatal vagy, 2006-os korosztályt, jó Isten kimondani is szégyellem, hiszen nagyon-nagyon fiatal vagy. Milyen lehet szerinted benned ez a maximum, amit el tudsz érni, vagy el szeretnél érni versenyzőként? Ezzel sokszor gondolkodtam már, de nehéz megmondani. Az ember mindig jobb és jobb akar lenni természetesen. Nekem most jelenleg a fő célom az, hogy az országos bajnokságon majd érmet tudjak szerezni. Ez a tehetség, illetve ez a munkamorál, ami benned is megtalálható, mennyire vevő a munkára, és hogy ez mire lehet elegendő, hogyha már egy szakedzővel kell farkasszemet nézni, illetve hogy az ő szemén keresztül nézzük a mai úszóinkat, most akár a Kristófra is kitekinthetünk, ha már itt van, és akkor róla is tudunk beszélgetni, hogy mi lehet a gyerekeknél ez a plafon, hiszen nagyon-nagyon sok tehetséges versenyzőt adott eddig is a Szombathelyi Sportiskola hazai versenyzőknek. Kezdjük a Kristóffal. Tehát Kristóf inkább sprinter, habár az alkata nem, sajnos nőhetett volna nagyobbra, de izomzatilag ő egy sprinter, 50 gyors, 50 pillangó az, ami neki nagyon bejön. A legutóbbi versenyen Sopronba 50 pillangón úszott olyan időt, ami az évjáratos ranglistán most jelenleg a második, úgyhogy reméljük az ifjú OB-n ez a várható
várva várt érme megérik, és akkor 50 pillangón meg tudja nyerni. Gyorsan jelenleg az 5., 50 gyorsan, de bízunk abba, hogy dolgozunk, erősödik addig, még van augusztus 10-éig pár hónapunk, úgyhogy kirajzolódhat valami, amit szeretne ő is elérni, meg ugye hát közös cél mindig az, hogy a bajnokságon érmet nyerjenek, ha már ennyit dolgoznak érte. Rátérve a többiekre, ugye azért ez a 20 fős csapat igen széles palettán mozog. 2013-as, 10 éves a legfiatalabb ügyes kislány, aki felkerült a csoportunkba és velünk edz. Igaz, hogy ő még reggel csak 2-szer jön, de a délután itt már végig tolja. És ő jelenleg 9 számba vezeti a ranglistát. Magyar Adélnak hívják, várjuk az OB-t. Ő július 9-10 között kezd Szegeden, utána következő ilyen tanítvány a Bozsodi Máté, ő 8 számba vezeti a ranglistát, ő a gyermek OB-n 16-tól 20-ig Hódmezővásárhelyen fog szerepelni. Ott van még egy tehetséges, a Horváth Patrik, ő mellúszó, ő is szépen hozta eddig a bajnokságokat, éremmel jöttünk haza mindig vele is. A serdülő korosztály sajnos üres, tehát ezt úgymond ráfoghatjuk a Covid-ra, ráfoghatjuk mindenre, de sajnos az a 2 évjárat az elfogyott a elmúlt évekbe, és utána jön a ifjúsági korosztály, ugye, amiben benne van a Kristóf, és van még egy a Svélec Benjámin, aki odaérhet 200 pillangón. Ő a nehezebb feladatot választotta, nem 50, hanem 200 pillangó, de ügyesen mozog ő is a vízbe, úgyhogy ott is lehet bármi. Milyen előjelekkel vártátok, bocsáss meg, szabad ne feled, de mindenképpen megkérdezem, milyen előjelekkel vártátok az idei versenyszezont, már csak azért is, mert az elmúlt hetekben nyújtott kimagasló teljesítmény alapján nagyon jó műhely munka, ami Szombathelyen folyik. Kicsit utána nézegettem, hiszen Egerben is és Sopronban is hát több versenyzőtök dobogóra tudott állni, így viszont még inkább pozitívan járhatjátok ezeket a közelgő országos eseményeket. Hát dolgoznunk a edzők is az utánpótlással lejjebb a kisebb korcsoportokba, és kezd beérni a munka. Tehát akik itt maradtak gyerekek, azok, ahogy Kristóf is mondta, tehát egyre tudatosabban állnak hozzá az edzés munkához, és egyre inkább akarják azt, hogyha ennyi munkát belefektettek, akkor annak legyen eredménye. És hogyha így nézzük, akkor ez az egri és soproni fellépés az neked nagyon-nagyon jól sikerült, Kristóf, mert láttam, hogy hát több ízben is nagyon-nagyon minimális különbségek döntöttek igazából, de mindenhol alaposan bizonyítottál, és ennek okán talán bizakodva várhatod azt a országos döntőt, illetve versenysorozatot is. Igen, egész jól sikerültek az előző versenyek, úgyhogy reméljük, sikerül az érem az országos bajnokságon is. Ilyenkor egyébként nézitek azt, hogy kikkel kerülsz egy medencébe, kik lehetnek a potenciális ellenfelek, ők hogyan dolgozhatnak, milyen időeredményekkel rendelkeznek? Igen, én mindig meg szoktam nézni, hogy kik lesznek az ellenfelek, és nagyjából milyen időt szoktak úszni. Ugye 2 részből áll a verseny, van az előfutam és a döntő. És ugye fontos nézni, hogy az előfutamban körülbelül milyen időket úsznak. Ugye nem szokták tehát nem szokták maxból úszni az előfutamokat, ezért fontos megnézni, hogy nekem nagyjából milyen tempót kéne tartsak, hogy bejussak a döntőbe. A döntőben meg természetesen majd mindenki a legjobbját fogja hozni. De ez a taktikázás el is hozhatja azt is magával, hogy elszámolod magad, és vagy túlságosan kiadod magadból úgymond a maximumot, amit a döntőre kellene tartalékolnod, vagy éppenséggel pontosan azért megy így a matek, hogy mindenki kevesebbet akar nyújtani, és egy kényelmesebb tempóval akár ki is csúszhatsz a döntőből. Sajnos ez a veszély is fent áll, igen, természetesen, ezért próbálunk mindig minél óvatosabbnak lenni, tehát nagyjából egy ilyen top 5 időt próbálunk megúszni a döntőre, így biztonságosabb.
Olyan tehetségek, akik jelen pillanatban is erősítik a Szombathelyi Sportiskolát, hova juthatnak el, hiszen lehet azt tudni, hogy a Szombathelyen azért nagyjából minden adott, ami kell ahhoz, hogy minél magasabb kvalitásban tudjon eredményeket felmutatni az adott versenyző. Elfogadható esetleg az, hogyha valaki mondjuk még magasabb szintre szeretne menni, hogy akár csapatot, várost váltson, pláne hogy gondolva itt arra, hogy akár egyetem miatt mondjuk Pest frekventáltabb terület, vagy éppen a Győri Uszoda miatt a Győri Egyesület. Szóval, hogy ezek a tehetségek lényegében egy potenciális célkeresztet is festhetek saját magukra, hogy Szombathelyen jó műhely munka folyik, és a legtehetségesebbeket bizony akár ki is emelhetik. Van ilyen most is, tehát ugye a Kalmár lányok, ők kint vannak Fresnóba, kint tanulnak Amerikába egyetemen, egyetemi ösztöndíjjal, és most még 2 versenyző, a Davanzó Nikol és az előbb említett Svélec Benjamin is készülnek ki. Szóval sokkal könnyebb, úgymond idézőjelben a szülőknek is ösztöndíjasnak lenni Amerikába, és ott tanulni, és mellette úszni, mint itthon. Tehát ugye a sportiskola sem, meg sok magyar egyesület sem rendelkezik olyan anyagi háttérrel, hogy tudnánk a versenyzőket úgy támogatni, hogy ezt itthon is meg tudja valósítani. Mennyire népszerű sportág az úszás? Ezt megmondom, miért érdekel leginkább, hiszen említetted, hogy a Covid az nagyon megtépázta a gyermeklétszámot. Nyilván nem csak nálatok, hanem ezt még tapasztaljátok a versenyeken, hogy máshol is, mondjuk a serdülő szakosztályban kevesebben állnak rajtkőre. De ugyanakkor a másik oldalát, ha nézzük az elmúlt időszakban, 5-10-15-20 évet is akár felmarkolhatjuk, hogy a gyerekek még nagyon picik, hogy például mondjuk Hosszú Katinkának a pályafutása, hát nagyon-nagyon visszamegyek, akkor Egerszegi Krisztin, a Darnyi Tamás, tehát hogy mindig is egy nagyon jó úszó nemzet volt a magyar. Ez mennyiben motiválja a mai fiatalokat, hogy ilyen magasságokig is el lehetne jutni? A helyi az jobban motiválja, tehát amikor a Barta Marci még itt úszott, ugye, és ő eljutott a junior világbajnokságra, ahol több érmet is tudott nyerni, egyénibe is, váltóba is, akkor a vele dolgozó gyerekek sokkal motiváltabbak voltak. Ugyanígy, ahogy jött az Alíz és magyar bajnokságot nyert, az ő vele edzők is motiváltabbak lettek ezáltal. Tehát mindig kell egy olyan helyi, akire fel tudnak nézni, és látják, és vele tudnak dolgozni, és ott van testközelbe az uszodába, de persze lehet példakép Milák Kristóf is, vagy akár az említett Hosszú Katinka, de ők azért egy távolabbi, rájuk rá lehet csodálkozni a versenyeken, és örülnek, autógramot kérnek, de akit látnak testközelbe dolgozni, úgymond szenvedni edzésen, azt könnyebb követni, mert az élő példa, aki ott van velük, és egy medencébe tud velük dolgozni. És ez már csak azért is jó példa, mert hogyha itt van mondjuk a Kristóf, és ő is végigjárt így a Szamárlétrát, ő testközelből ismerhette ugye Alizékat, velük is edzhetett lényegében, ellenben a következő generációk már ő belőle fognak példát meríteni, és ezért is fontos az a kérdés, hogy te eznek a súlyát érzed-e, hogy a kicsiknek most már te is példakép vagy, hiába vagy szemtelenül fiatal. Hát kezdem érezni azért a súlyát, szeretnék nyilván példát mutatni az utánpótlásnak, szeretném megmutatni, hogy motivációval bármit el lehet érni. Végezetül még egy záró kérdés, hol és mikor fogtok legközelebb versenyezni, indulni? Elvileg május végén, addig dolgozunk, lehúzunk durván 6 hetet, és akkor utána vagy Sopronba, vagy Győrbe megyünk a következő versenyre. Bocsánat, igen. Bocsánat, egész nyugodtan csak. És utána jön a nyár. Tehát a nyár 1 hónapunk lesz, június, és júliusban minden hétvégén versenyünk van, kivéve ugye az olimpia hete, mert akkor nem rendeznek magyar bajnokságot. Tehát július 9-én elkezdjük a bajnokságokat, és augusztus 10-én fejezzük be. Pap Kristófnak és Budavár Istvánnak még egyszer nagyon szépen köszönöm, hogy befáradtak és elfogadták a meghívásunkat. További sok sikert kívánok. Köszönjük szépen.
Kedves nézőink, elérkezett a műsoridőnk vége, így nem maradt más hátra, hogy megköszönnem kitüntető figyelmüket. Találkozzunk egy hét múlva, addig is maradjanak a Szombathelyi Televízió hűséges és kitartó nézői. További szép estét, jó tévézést, viszontlátásra!